Sziasztok emberek, én itt Ákos vagyok, és itt vagyunk egy Bed Wars-ban. Ez a Bed Wars egy olyan Bed Wars, amiben kigyűjtünk egy zsírkirályra. Igen, egy zsírkirályra. És már el is kezdődött. Most valaki mondja, hogy Bence Copy, igen, Bence Copy bevallom, de az van neki modellírva, hogy Ákos a Bence helyett. Jó. Tudni kifed, én nem fedek, mert vidízem, de attól befedem. Jó, befedem azért az ágyat, hogy a textúrát, aki le szeretné tölteni, a leírásban ott van. Tudom. Tudom, hogy vassal, de akkor ne csórjátok fel. Akkor ne csórjátok már fel. Jó. Járunk oda, mert oda simán. Jó, már úgy látom mennek. Befedem neki gyorsan ezt a szórt. Jó. Tudom, miért almát veszem. Így kajából legyen bőven. Én szívesen bevédem, vagyis befedem, csak akkor ne csórjátok fel. Amúgy THX, THI, szép volt. Jó, utolsó vas. Sas. Bazd meg. Ezt már elrontottam. Sárga vagyunk, ugye? Ja. De jó, nem adtam meg. Grat, háttérzaj. Grat, háttérzaj. Ez valamit ott épít, de nem tudom mit, bár hogy építsem. Ezt olyan részletesen befedem. Gyere, ezt azért nem tudják kiütni, ugye? Nem baj. Menj haza! Dobok nem tudnak bedvarszozni, ez azt jelenti. Nem tudnak bedvarsozni. Bedvarsnak ne a lényege. Az a bedvars lényege, ti épútlan barmok, hogy bedvars, ágy, verseny, tehát bed és egy varsz, tehát ennyi a kékbe. Tehát bed. Akkor most jön az angol tudás. Bed, az az ágy, varsz. Ez azt jelenti, hogyha jól számom, hogy ja, achievementek. Csapatjátékos.
elmondom, azért kaptam azt a csapatjátékost, mert megettem egy almát. Tehát, ezt csak úgy mondom. És hogy nyugi. Szép hölgyek. Lomporom. Na, mi van? Nem indul. Ja? Jó. Lespeng. Úgy előbb csináltam egy Cségó videót, de ezeket a csidejókat ti valószínűleg hétvégén fogjátok látni. Jó. Akkor én támadok előre. Már jönnek. Jön. Menj nem. Béna. Mindegy. Ez nem tudok mit mondani. Lovak is kész. Bad Wars King. Jó, gyerek, te vagy Bad Wars király. Azt tudom, mi ez a Bad Wars. Úgyhogy hangoltudás is nulla. Jaj, jó, tudod, velem vagy. Ezek átadom a zöld kágyat. De Rage Game lesz, komolyan nem tudom. Jó, akkor tehát ennyi volna ez a Bad Wars, tehát ebből a Bad Wars Rage Game lett. Úgyhogy ennyi volna ez a Bad Wars Rage Game, tehát like, én dölgos voltam, ha tetszett akkor like, és akkor sziasztok!